Így kell megérkezni a diszkóba, baszki. Mogger van, akkor Reznyer is van, nem? Ha nehogy már ne legyen, bad meg, hogy Mogger, faszom. Reznyer! Hajja, éljenek a Reznyerek! Minél több Reznyer van, annál jobb. Vagy ilyesmiket kell mondani, nem? Hogy éljen, én vagyok a Reznyer. Mennek, meg mész az utcán, rád néz valaki, jó napot kívánok, maga kicsoda, mi a válasz? My name is Nyer. Reznyer. És kész, már mész is tovább. Breznyer, van se rossz. Breznyev. Mekkora focista volt, bazd meg, emlékszel? Olyan ballába volt, mint egy lónak. Fölkészültetek-e már arra, ami gyakorlatilag elkerülhetetlen? Arra, hogy megmérettessem magam az utolsó pillanatokban. Hogy megszerezzem a tollat a kalapra. Ugyanis be fogjuk fejezni a Mortal Kombatot, ahol tényleg egy olyan elképesztő fantáziavilágot ismerhettünk meg, ami úgy nagyjából sehol a világon nincsen még egy ilyen fantáziavilág. Mert annyira különleges karakterek vannak. Van ott minden, érted? Hogy a szépsége talán az, hogy nagyon sokszínű, van benne minden, érted? Amire nem gondoltál, még az is van benne háromszor. Tehát van benne dögös kurva, szőke, ilyen izé, katonarindyó, van benne villámlószerű, tányérkalapos, hülye gyerek, van benne idős kurva, aki repül az időbe, bazd meg, hát állad, hogy milyen okos lehet az, aki ezt kitalálta, hogy ennyi féli, van benne Sub-Zero, már akkor tudták, hogy Covid lesz, bazd meg, az már hordja a maszkot, van benne rasztahajú robot, hát az meg mi a faszom, rasztahajú robot, érted? Azt az is szájba basz, mindenki szájba bassza a más. Hát milyen ötlet már, hogy ezt kitalálták, hogy semmi nincsen, csak szájba basszák egymást. Nagyon messziről jönnek azért, hogy szájba basszák egymást, érted? Ráadásul tehát nem elég, hogy vannak ilyen mindenféle karakter, hanem ezekből kettő van, bassz meg! Ezt kitaláltak ki, az mekkora ötlet. Van belőlük jó, meg rossz. Tehát nem elég, hogy van 100 karakter, hanem 200 van, így már 200 féle van, bassz meg. Volt itt minden, bazd meg, hát én nem fogok káromkodni, az kurva biztos, nem bassza meg az a jó kurva anyja, aki engem még egyszer káromkodásra bí. Engem nem fognak lenézni, meg beszólogatni, a faszomat azt nézzék be. Nem fogom ma ezen a streamen egyáltalán fölidegesíteni magam, érted? Érted? De vajon lesz-e toll a kalapon? Na itt ugye ez a gonosz, ezt egyértelműen látszik, hogy ez a gonosz, bazd meg. Akkor itt valami van, ja igen, itt van az, hogy megvillámod, de jó keményen, tehát mint az inotai erőművet ráküldenék, bazd meg. És itt meg a jó van, ezt onnan tudod, hogy fehér. Itt az idős kurva, akinek lassan már úgy vibrál a feje, mint az állat, szerintem ott fog kinőni a toll azon a zsapkán. És kiment így a réden, őrület, bazd meg, mekkora agy kell ahhoz, hogy rágyere, hogy teleporttal kell kimenteni az ellenségtől. Kiszedte a gecibe. És kihímezték a bőrét, bazd meg, nézd meg! Kalocsai hímzés, illetve inotai, mert bassza az áram is közben, elképesztő! Na ezen meg izé mindenki, ú de geci jó lett, oda nézd, milyen lútja volt, bazd meg, nézd meg, mit szedett össze, nézd meg! Ezeket a csipkéket anyám csinálta. Most jutott eszembe, hogy hordom. Mi van a szemeddel, bassz meg, hogy nézel ki? Tényleg, mi a fasz van a szemeddel, ideig nem így néztél ki? Én is olyan akarok lenni, mint Raiden, mert rájöttem, hogy ha ilyen a szemem, akkor tekintélyesebb vagyok. És jobban szájba tudok verni bárkit. Látok a sötétben. Eltűnt, elrabolták. Ezt nem kellett volna hagyjam. Ez nem igazság. Vissza kell szerezzem. Gonosznak mindig sok zene kell, mert a nagy zenére rá tud ülni, az fölrepül, bazd meg. Ennyi, széttárod a kezed, azt mész. Na, itt meg, bazd meg, itt van aztán, boldog-boldogtalan jön ide. Itt mindenki itt lett, bazd meg, még anyám is, nézd meg. Mindenkit összezettek, a világ minden pontján, az összes verekedős gecinek mind van 100 000 haverja, azok mind ide jönnek, olyan szinten szétbasszák egymást fejét, hogy öröm lesz nézni. Hoppá, kettő alatt egyből.
anyát, az ilyen csávó kéne a magyar sípályákra, bazd meg, nézd meg, hogy csinálja. Ezeken legalább látszik, hogy gonoszok, érted? Itt nem szaroztak, hogy elgondolkodjon a néző, hogy tudjuk-e, hogy jó vagy rossz. Úgy néz ki, mint a veszedelem, bazd meg. Na, hát meg nem tud megállni, kint a sofőr, faszfejek! Jézus Mária! Balatoni komp. Na, jönnek a kommandósok, tudtam, bazd meg, nézd oda, minden... Ledobott egy kézi gránátot, 100 emberből egy pusztul. Zseniális. Jaj, megint elkezd picsogni, bazd meg. Nem bírom ezt a könyvbe ázó tekintetedet a faszom beléd már. Menjél harcolni, ölelgessed anyádat, bazd meg! Ez kicsoda. Ó, a csipkés csávó, bazd meg! Repülni is tud. Kicsit túltápolták, azt érzem. Így kell megérkezni a diszkóba, baszki. Nézd meg, megy a... Ó, repül is, persze, minden van, mondom, mint a bulcsúba, tényleg. Most nem tudom, mondjuk, hogyha 100 ellenfél van, akkor én nem basznám az időt egyel, hogy megvágjam 30-szor minden oldalát. De ő tudja végül is. Ő a főszereplő. 30 késdöfés egy helyet. Fasz és szopó mennek együtt. Pillanatra se engedik el egymást. Úgy, úgy, na, na. Jaj, de összedolgoztat, figyeled! Hát ezek nagyon együtt vannak, gyerekek! Nem kell idegeskedni, Erika, én ideges vagyok. Ti tegyétek a dolgotokat, öljetek meg mindenkit, és legyetek gonoszok! Most a következő lesz. Én vagyok a legerősebb köztetek, remélem látjátok. Igen, nagyon erős vagy. Hajjá! Széjjelég minden! Megjött a fasz a gyerek! Csipkében, bazd meg! Gyerünk! A tollakért jöttetek, ugye? Az a helyzet, hogy ez a sisak, ami a fejemben van, sosem lesz a tiétek. Nem tudom, mit bűvöli azt a baszadék nagy gömböt, de biztos van értelme. Visszaforgatta az időt, bazd meg! Egy csalás! Hülye kurva! Jaj, mondom, itt olyan dolgokat találnak ki, érted, megőrült, hát nem bírom idegileg, tudod, hogy ver a szívembe, de nézd meg, hogy ver. Látod, de kész vagyok. Hogy lehet így játszani az emberrel, érted, hogy teljesen ki van ide, olyan érzelmi hullámokat pumpálnak belém, hogy mindjárt befosok. Fejezzétek be, azt mondom. Öljétek meg a csírát. Paf, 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 paf. Jól átgondolt ezt a rugást, előtte ütött hármat a levegőbe. Állj föl már, Csipke Jani, bazd meg! Csináld a dolgod! Mindig is kemény voltál. Most is lehetsz kemény, csak ne legyél gyökér. És már ezt meg is értette, azt megy tovább. Húzzál benne az energia, bazd meg! Gízen gyökered zabát! Attól ilyen hülye! Na, na, na! Verd be neki, akkor már hátulról rakd be neki, te hülye! Hát, bazd meg! Na, de én nem akarok a csipkemastival lenni, bassza meg, na jó, várja, hogy jó, kis pofon, paf, úgy megkarmolom, adom a csipkével neki, gyönyörű ugrás, te rohadék, nem adod magad, azért is, most megvan, szét lesz rakva, éj, kijönti a belemet, bassz meg, nehogy már, mi, na. Na, nem lesz egy kicsit sok? Na. Ha, fog nélkül szopsz te is. Ne állj az utamba, csicska. Már pedig az utadba állok, mert gonoszabb vagyok, mint a halál. Jó? És koncentráció, de megvan végre a fogkiverő, a nagy kedvencem. Gyerünk! Esélye nincsen, baszki, nézlek. Na mi van? Beszart! Anyád! Ó! Azt a favágó kurva anyádat neked is, hogy miért vannak ilyen trükkök, én miért nem tudom. Ó, na, az viszont szép volt, kezi csókolom. Na, intézzük már, olyan jól indult, bazd meg, erről van szó. Még mindig élsz? Igen, Kronika. És még mindig fogok élni, mert nagyon durva lettem. Amennyire durva vagy, az valóban nagyon durva. De én még durvább vagyok, főleg...
Az anyám! Vagy ő az anyja, vagy kinek a lánya? Engem nem tudtok elintézni. Mindegyikőtök terhes lesz. Méghozzá az én farkamtól. Pedig én nem is szeretem a nőket. Hallod, nem is szereti a nőket? Kérlek, értjétek meg. Ilyennek születtem. Lehet, hogy ilyennek születtél, de most a koronát akarod, az pedig a miénk. Úgyhogy úgy rúglak picsán, hogy leég a tetoválás a bőrödről. Kicsit az angolban ez rövidebb, de most figyelnem kell. Hopp! Így, ez még meg lehet. Ez még meg lehet. Vaj! Ne! Badd meg! Ne! Oh, megvert! Kurva anyád! Megvert! Badd meg! Na! Hát ki a király? Én vagyok a király! Én vagyok a király! Gyerünk! Hát mi van? Na mi van? Na álljál fel, dobd meg, mutasd meg a kezedet, te! Édes kicsi lányom, mekkora szar voltál? Nem vagyok rád büszke. Tudom, anyám. Én understand vagyok. Hát ezt megette, bad meg. Megette reggelire, így szokták mondani, bezabálta. Most végre elkapom az idős kurvát. Kár, hogy ezzel a szerencsétlen japival, de mindegy. Nem adom a sapkámat! Egy új era! Tessék, ez az új era! Enya! Nem az a zene, Enya! Ez itt a zöld! Itt foglak beledöngölni a földbe! És eltemetlek, mint egy magot! Aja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 j! Hó, mi a fasz, baszd meg! Még dinoszaurusz is átmegy! Ha ne szopassuk már egymást! Tank nem megy át! Jézusom! Kiütött már megint, basz. Ez kemény lesz, gyerekek! Nem a hinány! Nösszete kurva! Puff! Én is tudok repülni! Isten hozott a halálban! Ott verlek meg, ahogy csak tudlak! Minden földrészen megverlek, vagy négyszer, és annyi földrész van, mint a szemét! Abból is van jó, rossz, meg csillogó, meg villogó, villámos, vizes, saras! És most meghalsz! Hol a kis cuncika? Mi? Na mi van? Na mi van? Na mi van? Hopp, hol a cuncika? Na, na, hopp, szevasz, megvan! Ez 10 pont egy alányulás! Na, tessék! Adjad alá! Adjad alá! Azaz, jó! Egyelőre nagyon jók vagyunk! Csap szét! Ez az ott van, kornyika pusztulja! Az egész barátaiddal együtt fogsz elpusztulni, te és a barátaid, mondom még egyszer, senki nem fog odajönni a koronámhoz, mert nem engedem. Ügyni! Jaj, jön a másik loncsos izé, hínárhajú kurva, gyere ide! Ez az? Ne! Jaj, ne! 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 Engedj el! Itt van az a New Era. Ja, őt hívják Erának? Lehet, hogy ő Era, nem Erika, gondolom. Erika az idős kurva. Hát ki csinált, bassza meg. Majd bassz meg ezeket a bűvésztükköket, tartogasd a cirkuszba. Harcolj már normálisan. Jaj! Ne! Ne! Jaj! De ideges leszek, azért mondom! Kurva! Ott van már csak egy, már csak egy, már csak egy, jaj, baszd meg már csak egy! Azaz! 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 Na mi van? Torkodon akadta... A valami? Na. Cukor lett, cukorka. Nesze New Era, bazd meg. Itt a New Era. Erika. Törika Erika, érted? Törika Erika.
Befejezted a munkát, Lukám. Lord Raiden. Ó, de fickós, te nézed már, bazeg! Egy új dologra jöttem rá. Mire jöttél rá? Mindig örülök, ha rájössz valamire. Arra jöttem rá, hogy inkább kivágom a sisakomat oda föntre, és eltüntettem a hályogot a szememről. De hát az olyan kemény volt, nekem is most már az van. Raiden, én azt hittem, hogy ez menő. Hát te egy fasz voltál mindig is. Viszont most látok rendesen. És lukacsos a sisakom, olyannyi senkinek sincs. Ez elképesztő. Hihetetlen, amit csináltál. Emberek, megcsináltam! Halljátok, megcsináltam! Figyelem, megcsináltam! Megcsináltam! Hű, de kemény volt, baszd meg! Vannak azért az életben komoly dolgok, de ennél komolyabb nem nagyon van szerintem, mint hogy végigviszed a mortárt. Nézd meg, micsoda grafika, baszd meg! És nem kellett toll, kivágta a sisakot, mennyire szép a mondani való, nem? Rájött, hogy nem kell a toll, hanem kivágja a sisakot. Kész! Hogy ez így egyedül. Nézd meg, milyen szép, ahogy megalkották a fájdalom különböző lehetőségeit. És nézd meg, milyen kedvesen esik ki a szeme annak a nőnek. Hogy ebben mennyi munka van, és mennyi odaadás, hogy ezt így ki tudják találni. Gondolkodnak, hogy basszuk szét valakinek a fejét. Hát így, tessék! Essen szét 3-4-5 darabra. Oda nézd, hogy rúgjunk tökön valaki? Hát úgy, hogy a gerince is jöjjön szét. Gyönyörű. Gyönyörű mozdulatok. Ott a szőke kurva is. Küld egy puszit a beleken keresztül, érted? Alig olyan hatása, tehát ha ezt moziban nézem meg, érted, az biztos, hogy csöndben ülök még egy olyan 4-5 órát. Még szerintem még a mondani valóban is van még 4-5 mondani való, hát annyi karakterból, annyi dimenzióból, hogy biztos van elrejtve még a történetben ez az. Tehát még átfuttattam a fejemen 4-5-ször, hogy hátha még egy-két ilyen kis érdekes, elrejtett kis húsvéti tojást még találok a gondolatok között.